Ma kellett volna, hogy kezdődjön a polgárok tömeges oltása Szabadkai Pestara rendelőben. Azonban a gyakorlatban az oltás csak holnaptól indul adminisztratív okok miatt. Csütörtökig a pestarai rendelő koronavírus elleni oltópontként fog működni. Betegeiket panaszaikkal a 4-es rendelőbe irányítják. Kreće u masovnu vakcinaciju građana. Danas, sutra i prekosutra to je ambulanta Peščara na adresi Šabačka BB. Timovi su u 3 tima ove radi, znači od 8 do 15 časova. To je za danas. Paralelno sa, to je sa kineskom vakcinom. Paralelno sa tim, danas očekujemo 305 doza Pfizerove vakcine. Sa Pfizerovom idemo dalje u vakcinaciju štićenika u domovima za penzionere, zdravstvenih radnika koji još žele Pfizerovu. Szabadkán január 5-től összesen 673 személy vette fel a Pfizer vakcinát. Köztük volt dr. Elizabeta Vrana tüdőgyógyász is. Ja sam Pfizerovu vakcinu primila znači u petak. Neke posebne tegobe, osim sutradan u subotu me znači bolala malo taj deo nadlaktice gdje je vakcina bila, nisam primetila neke posebne tegobe. Ono što su me upozorili da može se desi neka opšta slabost, malaksalost, porast temperature na par sati, ja to nisam ništa imala. Tako da sad nadam se da me čeka revakcina s 5. februara i iskreno kažem, ja dočekam i apelujem i na druge, znači, građane da se vakcinišu. Dr. Nebojša Bohucki, járványügyi szakorvos elmondta, a járvány még tart, ezért ajánlott felvenni az oltást. Véleménye szerint mind a 4 fajta oltóanyag elfogadható. Bármelyik védoltásokról beszélünk, Pfizer, orosz, angliai vagy kínai származásról, lényegtelen, azért felveszünk ezeket a védőoltásokat, hogy legyenek antitestek. És ez a technológia, mind a 4, amit megsoroltam, teljesen megfelelő. Tehát, ha kell dönteni, melyik védőoltás kell felvenni, bírok mondani, hogy mindegy, legyen minél hamarabb, mert járvány van. Annak ellenére, hogy lecsengőben van a járvány, és a mai napon 665 aktív koronavírussal fertőzött személyt tartanak számon Szabadkán, az oltást mindenkinek javasolják, mondta a szakember.